Jó estét kívánok, kedves nézőink! Kolozsi Attilával fogunk beszélgetni. Szervusz, jó estét kívánok! Szervusz. Túl vagyunk egy szilveszteren, egy évfordulón. Fogadkozós típus vagy-e? Határoztál-e el valamit 2013-ra? Nem igazán. Nem vagyok fogadkozós típus. Talán soha nem voltam az. Hallottam, olvastam, hogy ilyenkor illik, szokás különböző fogadalmakat tenni, de én nem tartoztam soha ebbe a körbe. Annyiba változott, hogy amióta a vállalkozásomat vezetem, azért mindenképpen szükséges összegezni egy évet, hasznos célokat kitűzni, de annyi sok feladat és cél marad, ami évközben születik, hogy igazándiból attól, hogy most január 1-e van, vagy december 31-e, ettől számomra nem változik meg a világ. Dolgozunk folyamatosan. Mi az, amit, hogyha mégis 2013-ra kívánnál, akkor jó lenne elérni? Úgy magadnak, mint mondjuk a vállalkozásodnak. Én azt gondolom, hogy ebben a nehéz időszakban nagyon jó dolog fennmaradni. Azon szerencsések közé tartozhatom, aki az elmúlt évben nagyon sokat tudott előrelépni és fejlődni. Azzal, hogy új üzletet tudtunk nyitni, ami álom volt és sikerült megvalósítani. Viszont nem érzem azt, hogy akármelyik üzletem vagy akármilyen célom befejezett lenne. Amikor ezt az első műsort felvettük egy jó hónappal ezelőtt, másfél hónappal ezelőtt, azután már átrendeztük az üzletünket, amit te is láttál és tapasztaltál. És új dolgok bukkantak fel. És új dolgok bukkantak fel. Szeretném azt, hogy ez tudjon folytatódni. Szeretném azt, hogy a vevőink és a saját magam megelégedettségére tudjunk dolgozni. Szeretnénk nyilván új márkákat még bemutatni. Szeretnénk az óra viselési szokásokat picit módosítani, picit ismertebbé tenni az üzletet, az órákat, a márkákat, mindazt, ami ezzel kapcsolatos. Azt, ami a mi munkánk. Azt szeretnénk folytatni. És most nagyon sok pozitív visszajelzést kaptunk, bízom abban, hogy ez sikerülni is fog. Azt mondod, hogy az óraviselés kultúrája, vagy az órákhoz való más hozzáállás, honnan indulunk? Nagyon messziről? Van mit bepótolni az átlag magyarnak? Azt gondolom, hogy igen. Azt gondolom, hogy igen. Ez nem baj, mert ugyanúgy, ahogy te sem vagy otthon mindenben, én sem vagyok otthon mindenben, nem is kell. Tehát ha valaki nem zsigerből szereti az órákat, nem rajong értük, nem akarja gyűjteni őket, akkor elég az, hogyha egy elhatározás születik, hogy ő szeretne vagy valamilyen célra, vagy valamilyen alkalomból egy órát, és akkor lenne szerepe a mi szaküzletünknek, vagy egy általában egy szaküzletnek, ami ebbe tudna irányt mutatni. Én sem vagyok otthon a zuhanyfejekben, vagy a háztartási gépekben. Amikor az ember ilyesmire szánja magát, hogy ilyesmit szeretne vásárolni, akkor ugye ott az internet, ahol nagyon sok helyes és helytelen adattal és információval lehet találkozni. Lehet abból bizonyos dolgokat kiválasztani, amiben hiszek, lehet bizonyos dolgokat félreértelmezni, lehet elveszni a sok adatban és információban. Ilyenkor szerintem mindig jó, hogyha van egy olyan pont, amihez fordulhatok, ami nekem segít abba, és aminek bizalmat tudok szavazni, hogy akkor ez a vélemény, ez az iránymutatás, ebbe én hiszek. Tehát ez ugyanúgy van, hogyha én hiszek egy márkában, hiszek egy sajtóorgánumban, hiszek egy újságírónak, hiszek egy műsorvezetőnek, mert bízom benne, akkor az teljesen más, annak a szájából ezt a dolgot el tudom hinni, amire én kívül csak arra az információra, amit én szeretnék megtudni. Míg ha valaki mással szemben bizalmatlan vagyok, akkor hiába mondja esetleg ugyanazt, de akkor kételkedem benne. Ha ezt a bizalmat mi meg tudjuk kapni, az remek. Ezt mi szeretnénk meghálálni a vevőink felé. Amikor először beszélgettünk, másfél hónappal ezelőtt, akkor azt mondtad, hogy vannak olyan dolgok, amikre
amikor mindenképpen kell időt szánnod. És gondolom, hogy ez nem fog változni ebben az évben sem, meg a jövőben sem. Nem, hát hogy az ember, ahogy idősödik és komolyodik, úgy ezek azok az alapértékek, amik az életben benne vannak, csak az ember néha ezektől eltávolodik, az egyre inkább ehhez közelebb kerül. Mondtad az év végét, tehát az év vége az nem feltétlenül arról szól, hogy most akkor találjunk ki minden áron valamilyen fogadalmat és valamilyen célt, mert most évvége van, és most valamit le kell tenni az asztalra, hogy én most új boltot fogok nyitni, most én le fogok fogyni, én most rendszeresen fogok sportolni, és ez január közepén már szerte is foszlik, mert nem sikerült, és hát sajnos ez volt, de a fogadalom azt letettük, hanem sokkal inkább fontosabb az, hogy legyünk azokkal együtt, akiket szeretünk, akinek fontosak vagyunk, vagy ha aznap nem, akkor a következő napokban, és ott én azt gondolom, hogy az év vége, az év eleje inkább fontosabb, hogy arról szóljon, hogy abból a taposómalomból, amiben egész évben mondjuk benne vagyunk, akkor ott tényleg legyen egy megállás, egy pauza, nem célkijelölésképpen, hanem arra, hogy tényleg együtt tudjunk lenni olyanokkal, akik fontosak nekünk, akiket szeretünk. Kedves nézőink, Somogyi Tóth Dániellel fogunk most beszélgetni. Egy komoly zenésznek van-e elég ideje arra, hogy mindent megcsináljon, amit eltervez? Vagy nagyon-nagyon össze kell szednie magát, hogy jól ossza be? Hát lehetetlen gyakorlatilag. Azt gondolom, tehát annyira sok mindent csinálok, vagy vesz körül, hogy hogy úgy érezzem, hogy mindenre van idő, az nem is tudom, hogy mikor volt utoljára, de igazság szerint néha így eléggé a közelében vagyok, hogy most minden így nagyon, nagyon jó ritmusban van, de hát az nagyon ritka. Tehát az igazság, hogy ez egy kiváltságos érzés, hogyha így van. Most például készülünk a Zarathustra, Richard Strauss Imigyen szól a Zarathustra című művével, és a Mendelssohn hegedűversennyel Baráti Kristóf fog jönni játszani koncertre. És most úgy nagyjából úgy érzem, hogy de most elég az elején vagyunk a próbafolyamatnak, hogy remélem, hogy a pont arra az időre, amikor el kell készülni, addigra össze fog érni. De összességében pedig nagyon jó lenne, hogyha valóban, hogyha sokkal több lenne egy napban, mint 24 óra. De hát ezzel gondolom nem vagyok egyedül. Biztosan nem. Mi dönt? Fontossági sorrend? Vagy megérzés? Vagy van nagyon ide, hogy ezt kérdezed. Valószínűleg megérzés. Valószínűleg megérzés, mert minden fontos. Tehát mindent fontosnak tartok. Akkor, amikor mondjuk dönteni kell, hogy éppen most melyikkel foglalkozzak, és ilyenkor azt hiszem, hogy ösztönösen azt választom ki, amit nem tudok pontosan, hogy miért, de úgy érzem, hogy most nem tudat alatt valószínűleg, és valamelyiket csinálom. És többnyire jól egyébként? Ez alapján? Hogy jól? Hogy jól döntesz többnyire? Ja, remélem, hogy igen. Azt remélem, hogy igen. Hát az biztos, hogy néha tényleg annyi dolog van egyszerre, hogy az emberek elkeseredik, hogy na hát ez például ma is így volt különben, de eléggé jól sikerült a végére érni ma, bár pedig most nem is vagyunk még a végén, hiszen most még próbáltunk 9-ig este, de hát igen, az a helyzet, hogy két időszak van szerintem, amikor teljesen mindenki kapcsol, mert nem is csak egyetlen egy dologra tudok figyelni, vagyis figyelek. Az egyik a zenélés, amikor konkrétan próba van, vagy nyilván koncert, hát akkor elég nagy baj lenne, ha mással is foglalkoznék. De erre akkor jöttem rá, hogy ilyen időszakok a zenében a próba is nyilván. Amikor most nyáron itt Hajdúszoboszton sokat vitorlázó repültem, és ugyanaz az érzés, amikor az ember kint van a repülőtéren, és abban van benne, abban a folyamatban, akkor is totálisan minden egyéb dolog. És ez azért nagyon fontos, mert a zene ugye a munkám, de hát ez talán túl csúnya szó a munka ehhez. A hivatás szebb? Igen, lehet talán, hogy a hivatás szebb, vagy a szenvedély, vagy sok minden. Vagy az élet. Igen, így van. Kicsit a repülés is ebbe tartozik nyilván, de azért mégis az nem úgymond nem a kötelező, vagy az ember, hogyha van egy munkahelye. Nekem Debrecen az első munkahelyem, tehát én előtte állásban nem voltam sehol, és ezt nagyon szerettem is, mert nagyon szabad vagyok, és azt gondoltam, hogy ahhoz nem kell állásban lennem, hogyha csinálom, amit csinálok, hogyha
jól csinálom, vagy igyekszem jól csinálni, és sikerül valamennyire, akkor úgyis szükség van rá, ha meg nem, akkor csináljam jól. Tehát, de valóban itt Debrecenben annyi feladat van egyszerre, hogy ezt néha ki kell pihenni, és a repülés az pont olyan dolog, ami tényleg erről eszembe jutott, hogy ott is teljesen kikapcsol arra az időre, ott semmi más nincs. Volt egy légifotós időszak, ez már a múlt. Hát az rég múlt, igen, most már. Csak repülés van pilótaként és utasként, vagy ez most hogy néz ki? Hát bonyolult. Az a helyzet, hogy igen, tehát volt az nagyon szép időszak, amikor kifejezetten sokat repültem, mint légifotós. Az egész országot körbe repültem. Nagyon-nagyon jól ismerem emiatt az országot, nagyon szeretem a vidéket, nagyon szeretem. Ez az a magasság, ahonnan felismerhetőek a dolgok. Igen, űrből. Igen, nem, tehát ezek nem térképezhető fotók, vagy ilyen műholdképek. És akkor amikor Békéscsabára kerültem, és ott lettem a zenekarnak a vezetője, meg karmester lettem, ami végül is ugye akkor ez 5 éve volt, most volt 5 éve, akkor az volt az első zenekarom, és akkor nagyon boldog voltam, nekem, tehát végső soron nyilván ez volt a legfontosabb mindig, és most is az, a zene és egyáltalán a vezénylés, és amikor az megtörtént, hogy vezényelhetek, vagy zenekarom lett, akkor abban maradt a maga a légifotózás. A repülés iránti szenvedély, az viszont nyilván megvan, és hát nagyon sokféle formában jelenik ez meg. Egy picit pont előtte vagyunk annak, hogy nagyon érdekes dolgokról beszélhetnék ez ügyben, hogy miken hát nem létező szabad perceiben, vagy nyáron azért tudtam vele foglalkozni sokat időkben, hogy miket csináltunk a barátaimmal, aminek elég komoly látszata lesz hamarosan. Elég titokzatos, semmit igen, ez tényleg sajnos még nem tudok erről beszélni. De a repüléssel összefügg? Abszolút, persze. Okay. Persze. Úgyhogy az ilyen formában megvan az életemben, meg hát nagyon örülök, hogy itt Hajdúszoboszlón ez egy egészen nagyon nagy hagyományú repülőtér és vitorlázó klub. És annak, hogy tagja lehettem, és hát ebből nagyon, nagyon sok örömöm volt nyáron, meg hát remélem alig várom a tavaszt, hogy ismétlensem. Ha azt vesszük, vonhatunk párhuzamot a zene és a repülés között. Ugye mindkettőnek komoly szabályok vagy komoly keretek közé szorítva azért a szabadság lehet a lényege, nem? Fogalmazhatunk? Hát igen, szóval az a helyzet, igen, egyrészt. Másrészt pedig mind a kettő, az előbb mondtad a munkára, vagy egyáltalán az ember, amivel foglalkozik, hogy az élet maga. És én azt gondolom, hogy a zene, az maga az élet legcsodálatosabb tükröződése, vagy rögzítése, vagy kifejezési módja, amit az ember valaha meg tudott alkotni, és ez az érzelmek tekintetében döntően kifejező, és azt tükrözi az emberi érzelmi világát. És ebben teljesen lekörözhetetlen. Tehát nyilván a filmművészet az még meg az opera az nyilván olyan dolog, amivel eleve foglalkozunk, hál' Istennek, de maga a film, amikor a zene és a képi világ egyszerre van, azért az talán még egy lappáttal rá tud tenni. Erre majd esetleg más is lehet beszélni, vagy nagyon érdekes a film meg a zenének a kapcsolata, sok szempontból, de viszont a repülés pedig azért az életnek a legfantasztikusabb kifejezése egy másik oldalon, a szellemi oldalon, tehát a zene azért nem az érzelmi oldalon, a zene meg a szellemi oldalon, intellektuális oldalon, mert az valahol a világ másik teteje, úgymond, mert minden professzionális szabály gyakorlatilag ott íródik. Tehát egészen lenyűgöző az, hogy milyen magas szintű körülmények között működik mára, vagy egyáltalán a világ légiközlekedése, nyilván főleg a nyugati berkeken belül. Folyamatosan emelkedik a repülések száma, a repülőgépek száma, a mozgások száma, és például 2012-ben valami egészen radikálisan kevesebb lett már a baleset, mert egyszerűen annak ellenére, hogy folyamatosan terjed, annyira sok következtetést le tudnak vonni abból, hogy mikből történtek a balesetek, hogy a megelőzésben, meg egyáltalán a repülésben csodálatos, hogyha azt meg tudnánk tenni, hogy úgy üzemeltetnénk magunkat, mint
embert, mint egy repülőgépet, hogy folyamatosan bizonyos időközönként mindent le kell ellenőrizni, minden rendben van-e, és mindent megelőzni, mindennek a megelőzésen van a hangsúly, és az, hogy hogyan tudjuk kidolgozni azt, hogy ne legyen probléma. Akkor nem lehet, hogy beteg emberek, vagy nem tudom. Kicsit a robotika felé kezdünk elmenni. Hogy? Igen, kicsit a robotika felé. igen. De az tényleg az oldala az életnek, ami szellemi nagyságban és egyáltalán intellektuális tudásban elérhető, az a repülésben mind kifejeződik, és ez csodálatos dolog, és valahol ez a kettő ilyen módon is rokon egymáshoz, de sokat tudnék mondani, hogy még milyen módon rokon egymáshoz sok. A hangszeres játékot nem említetted. Ja, hát én a zenét értettem. Hozzá tartozik. Te hozol létre hangokat. Igen, az, hogyha nem lenne, nagyon hiányozna. Tehát emlékszem, hogy én a Konziba Pesten zeneszerzést végeztem és zongorát, tehát a két főszak a zongora volt egy zeneszerzés, és akkor 18 éves voltam, akkor felvettek a karmesterképzőre, és akkor oda elkezdtem járni a Zeneakadémián, és nagyon hamar kiderült, hogy tehát nagyon hiányzik a hangszeres zene, rettentően hiányzott, és akkor különben, mivel régen orgonáltam, a konzis idején alatt kicsit azt abba hagytam, hogy az zongorára tudja koncentrálni, de azt viszont nagyon szerettem akkor is, főleg Bach miatt, ugye, és akkor az lett a másik szak a Zeneakadémián, tehát végül is ebből a kettőből diplomáztam. És időről időre odaférsz most is a klaviatúrára? Igen, hát nem túl sokszor, de bárcsak többször lehetne, hát igen, itt ezek az időtényezők, amikor nem lehet mindent. Tehát tényleg azt gondolom, hogy ha egész életemben csak Bachot orgonálnék, és más nem csinálnék, akkor is boldog ember lehetnék. Ez biztos, hogy így van. De hát az a helyzet, hogy a zenekari hangzás, a zenekarral való munka, a zenekarral való zenélés, az valószínűleg pótolhatatlan. Tehát az a skálája a kifejezéseknek, kifejezésmódoknak, az érzelmeknek, egyáltalán a hang legkülönbözőbb megszólalási formájának, az pótolhatatlan. Tehát az talán a zongora tudja legjobban ugye valahogy egy elegyet csinálni belőle, és aztán azzal utánozni sok mindent. De az biztos, hogy mindig azt keresném az orgonába is, hogyha vagy a zongorába, vagy bármibe a zenekart. Biztos, hogy nem. És az érdekes, hogy sok orgonamű van, ami szerintem azért nem elég jó, mert nem zenekarra íródott. Tehát amikor a barokkorban az orgona volt a hangszerek királynője, és minden nagy zeneszerző orgonista is volt egyszerre, többé-kevésbé, és nem volt annál nagyobb jelentőségű hangszer, akkor bizony voltak orgonaművek, és akkor utána megjelent a zongora, ami aztán teljesen elvitt mindent, tehát lekörözött, nem is véletlen, hogy a Beethoven és Schubert, meg ez társai gyakorlatilag nem is írtak orgonára semmit. Teljesen feledésben merült, mintha elvágták volna. És akkor ugye a romantikában, hogy visszajött később, de hát az már, akkor már a zongora, hát, és leginkább a szimfonikus zenekar volt az a médium, úgymond, ami ki tudta fejezni annak a kornak, meg egyáltalán előre haladott stádiumban lévő zeneművészetnek a gondolatait és elképzeléseit és céljait. És akkor onnantól kezdve számomra, megmondom őszintén, és biztos az orgonisták ezért utálnak, vagy nem utálnak, hanem nem értik, vagy ezt lenézik, de nekem azok már nem tudnak megérinteni. Tehát akkor már szerintem az orgonisták is azért küzdöttek, hogy valahogy úgy szóljon az orgona, mint hogy a szimfonikus zenekar, de hát nem fog úgy szólni. Viszont a Bach, amikor orgonára írt, akkor orgonára írta azokat a műveket, és az úgy tökéletes, hogy van. Úgyhogy ezek... Bár persze nyilván, amikor az ember játszik egy nagy Bach művet, akkor is elképzelje, hogy ez hogy szólhatna, hogyha szimfonikus zenekaron szólna. Majd egyszer talán ilyet is csinálunk, mert voltak nagy zeneszerzők, akik átírtak orgonaműveket. Játszunk el egy kicsit a gondolattal, hogyha választhatnál kort, és nem a 20. és 21. században élnél, akkor oda mennél vissza ebbe a barokk időszakba? Hát azt nem hiszem. Nem biztos? Én elég jól érzem magam. Jó van ez így? Jól van ez így. Szükséged van ezekre a modern dolgokra? Azt mondod, lenyűgöz a repülés technológiája. Igen, de hát az már 100 éve is volt, és akkor nem voltak ennyire... Az, hogy az ember viszonylag
gyorsan tud haladni a dolgokkal, mert nem kell, hogy el sem tudom képzelni, mi lehetett akár 20 évvel ezelőtt. De akár 20 évvel ezelőtt. És most az, hogy telefon, mobiltelefon, meg pillanat alatt e-mail, meg minden, hát az annak rettentő sok jó oldala van, és ezeket én nagyon szeretem, meg nagyon, nagyon örülök, hogy most élek, tényleg ez nagyon-nagyon jó, de igazság szerint hát amikor hát az árnyoldalát látja az ember, akkor meg borzasztó szomorú. Nagyon jó kérdés, hogy mikor élnék. Szívesen. Most, ha hagynánk. Hát most szerintem most nagyon jól érzem magam ebbe a korban, azt hiszem, hogy nem is kívánhatnék jobbat, de azért voltak nagyon érdekes korszakok azért, az biztos, hogy egy századfordulón, amikor 1890-es évek, 96-ban mondjuk, abban az évben, hogy mi épült, vagy arra mi épült egy pár év alatt, mit raktak össze, akkor összekalapálták így mondjuk Budapestet. Tehát az, ami úgy most kinéz, azt ott 4-5-6 év alatt szépen felépítették, és akkor mi most itt mondjuk, hogy 20 éve, mióta a rendszerváltás, hát a rendszerváltás olyan régen volt, mint fele olyan régen, mint ahány évig itt voltak az oroszok. Tehát az nagyon régen volt már, úgymond. Tehát, hogy most meg úgy, nyilván most is épülnek fantasztikus dolgok, meg éppen sok minden halad, de ami nagyon hiányzik, az az építő szellem, vagy a kreatív és nagyon nagyot akaró, és aztán azokat talán el is érő formátumok. Az ami talán most a mai világunkban nagyon hiányzik. Akár hogyha azt nézzük, hogy olyan igazi karmester egyéniség, mint ami volt, nem sok akkor sem, de egy kézen meg lehet számolni, az most egyáltalán nincs. Tehát ezek nyilván sok minden változott, az egész piac úgymond átrendeződött, de hogy az igazán meghatározó, karizmatikus vezetők, azok talán hiányoznak most. Azt mondod, hogy Bach bármikor, ezen kívül mi az, ami örök darab, és hogyha meg akarsz nyugodni, akkor előveszed, ha fel akarsz töltődni, akkor meghallgatod. Vannak ilyenek? Hát szerencsére kicsit mindig az, ami éppen van, és hogyha jól sikerül meg az ember, már volt rá ideje mondjuk ezt tényleg, mert most például a Kodály Budavári Tedeumot játszottuk 3-szor is, és azok közül az elsőre pont egyszerűen nem volt elég idő, hogy nekem se, hogy felkészítsem magam rá, meg egyáltalán át tudjam azt venni, meg élni, ami abban a műben van, és aztán másodszorra, de aztán leginkább harmadszorra, amikor játszottuk, akkor 7 nap, tehát hogy mondjam, ezzel az a feküdtem gondolatba, tehát nem volt szebb mű, nem volt nagyobb jelentőségű mű, mint az. Most éppen a most játszandó Richard Strauss, Beethoven, Mondelezon művekkel van így. Mivel ezzel foglalkozunk, zenészek, éppen azokkal, amiket csinálunk, ezért valahogy ennek az a csodája is, hogy éppen akkor azt nagyon, nagyon közel tudjuk magunkhoz engedni, illetve igyekszünk, amennyire megengedi az időnk.
Nem olyan régen volt szilveszter, te ilyen fogadkozós típus, vagy vannak ilyen elhatározásaid erre a 2013-as? Hú, van már, csak nem emlékszem, hogy mi volt ez. Jó sokáig Valami. tartott. Több szabad idő? Nem, egy sokkal komolyabb rendszerezettség. Tehát az, hogy mikor mit csinálunk, és hogy legyen egy, tudom én, tartsunk meghatározott időpontokban, amennyire lehet, mert nyilván a mi munkánk az olyan, hogy ez az élet, ez színházzal, színház meg a hogy mondjam, a hétről hétre való rendszeres elfoglaltságok azok teljesen összeegyeztethetetlenek, de hogy mégiscsak próbáljuk meg valamit, és hogy legyenek időben mindig, minden héten értekezletek, és az egésznek legyen egy ritmusa, Valami struktúra? Egy struktúrát vigyek a saját életemben, mert talán ettől kicsit több olyan időt tudok magamnak csinálni, amikor el tudom magam mereszteni már. De fura, hogy egy művész a struktúrát keresi, nem? Hát de szerintem nem. Jó, ez jól van így? Az a legfontosabb. Biztos, hogy az biztos, hogy... De a struktúrát, hogy közben meg, hogyha azt az ember szépen felépíti, abban nagyon szép dolog lehet, mert a zenék is, a nagy zenék is fantasztikusan vannak megkonstruálva. Tehát azok tökéletesen állnak a lábukon, és nem véletlen, hogy különböző matematikai elemzésekkel is ki lehet belőle hozni, nagyon sok olyan belőlük hozni a legnagyobb művekből olyan lélegzetességeket vagy tulajdonságokat, amik a legnagyobb más művészetekben is megtalálhatók. Milyen aranymetszés, meg ezek a hasonló szabályrendszerek, azok a zenében ugyanúgy ott vannak, mint amikor felépítenek egy fantasztikus katedrálist. De nem azért szerintem biztos vagyok benne. Most már régebben nem voltam benne biztos, de most, hogy mondom, szinte biztos vagyok benne, hogy mind a kettő ösztönösen szépet akar csinálni, és sikerült, és valahogy a kettő hasonlít. Szóval akkor a kreatív energiákat kellene optimális. Igen, az biztos. Ez biztos, igen. Hát akkor sok sikert hozzá, köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Köszönöm.